Haj. Vannak itt, kérem. Rozsda, csúnyaságok. Harmincnégy év. Hát ez sikerült szépen elkarítanom a ganétól. Nagyjából még maradt itt ott egy kis, de még gondolom már az elfér. Fake pedál, letört róla, szar, felfogató. Ez is csak ennyit bírt. De hogy lehet így megheggeszteni, hogy arra csípi? Ennyit bírt ki. 34 évet. Hát akkor vannak még itt ilyen rozsdás témák. Hát ezt csak nem kéne így hagyni. Hiába gyári a festés, hát gyári, de hát ha szar, akkor szar. Ez is ugye a sok szerszám, meg égős doboz, minden le baszta róla a festéket. De legalább a tank az tiszta. Be lehet látni. Bele lehet abba. Valamelyest még van egy kis film. Rozsda. Akkor légszűrőház. Hát ez is eléggé dzsúvás. Van itt egy ez a légszűrőháznak a kupakja. Ezt már lefestettem, találtam itt egy doboz szürke festéket. Kicsit előtt tőle, de ilyen lesz. Csak meg kell csiszolgatni, ugye, realapozni. Na hát ez most nem fókuszál az ése. Nem baj, látszódik úgyis szürke. Hát akkor ugye van ez a törés. Hát szilent. Hát az gyakorlatilag meg van kövesedve benne. Itt már látszik is, hogy el van szakadva. Hát ez is hamász itt van szedve. Filléres téma. Itt is az, hogy csak ledörzsöli a vázról. Akkor teleszkóp szélent. Milyen gyönyörű, szép állapotban van. Hát ez a szilent is el van nyomorodva. Ebben el is van szakadva. Úgyhogy itt megint meg kell majd válni a boltítást. Akkor van itt ez a stende. Én nem tudom, hogy ennek is itt az egyik talpa ekkora, a másik ekkora. Hát valószínű, hogy ez hiányos. De mondjuk annyira nincs elkopva. Aztán vannak még itt ilyen dolgok, amiket megtakarítgattam. A lánckerék. Láncot is beáztattam benzinbe. Ezt a műanyagját is. Láncvédődoboz. Szép lett, mint az új. Akkor gumikat megsuvickoltam. Hát már nem jön le, úgy rá van száradva. Hát igen. Folytatólagosan. Megy tovább. Hát ezt még megmutatom, ezt a tanksapkát, hát ez elég gusztustalan, sajnos. De ilyen van. Hello!